Hogyha Jóisten jönne és paraván mögött játszana, valószínűleg az ő játékát is megkritizálnám. De a Jóisten állítólag tökéletes. Igen, tökéletes. Azért engedett művészetet csinálni a szabad akaratú embernek, hogy még őt is meg tudja lepni. Ez egy gyönyörű gondolat, azt hiszem, bár talán... Ez a tiéd? Hát nem tudom, lehet, hogy hallottam, de így enyémnek érzem, ezért gondolom azt, hogy érdemes mindig zenét szerezni például, vagy egy új interpretációban Bachot játszani, mert még lehet, hogy Bach is a túlvilágon azt mondja, hogy hú, Boros Misi azon kevés fiatal művészek egyike, aki nemzetközi karriert építve is megőrizte azt a természetességet és egyéni látásmódot, amely már gyerekkora óta megkülönbözteti őt kortársaitól. Lehet például határozottan bizonytalanak lenni, de fordítva nem lehet. Tehát az nem jó, amikor az ember durván üt le egy hangot, mert a hang az egy teljesen szent dolog. 11 évesen megnyerte az első televíziós komoly zenei tehetségkutatót, a Virtuózokat, azóta több mint 500 koncertet adott, és ma már München és Berlin a szakmai otthona, mesterei közé pedig olyan számottevő művészek sorolhatók, mint Schiff András, a világhírű zongoraművész, és az ugyancsak világszerte elismert Kurtág György zeneszerző. Egyszer-kétszer már kezet foghattam Johann Sebastian Bachal, ami óriási megtiszteltetés volt. Idézőjelben nyilván, valóságban nem találkoztunk, nehogy itt valaki azt higgye, hogy elmebeteg vagyok, és azt meg kell tisztelni, ezt a fajta eseményt is. Nagyon fontos tisztelni a zenét, és az öltözékemmel is azt hiszem, hogy ezt tükrözni tudom. Nagyon komolyan kell azt venni. Nem tudod, melyik pillanatban jelenik meg, nem. Ezért te mindig ünnepi beöltözöl, mert hát ha jön Bach. Hát ha jön, és ha néha jön, akkor pedig legyen boldog. Márciusban a Zeneakadémiai koncertjére pillanatok alatt elfogytak a jegyek, miközben 23 évesen már a 11. lemezén dolgozik. Egy ifjú művész, aki a klasszikus zenét nem csak játsza, hanem kortárs módon újra is értelmezi. Nem jelenthetném ki, hogy nem játszom többet Bachot, Beethoven, Mozartot, de azért is, mert belőlük lett minden. Tehát olyan például a klasszikus zenében Bach, mint a festészetben Michelangelo, vagy az irodalomban Shakespeare, megkerülhetetlen. Tudni kell ahhoz, hogy aztán tudja Kurtágot, Eötvös Pétert, Ligetit játszani, és így tovább. Ebben a mostani podcastben Boros Misivel előbb egy hagyományos bevezető beszélgetés következik, majd utána vele az Igen vagy Nem című, legutóbb nagy sikert aratott speciális játék keretében tovább ismerkedünk. Húzok én először, és ez egy rád vonatkoztatható állítás. A siker hosszú távon nem felszabadít, hanem beszűkít, mert elvárások rendszerét építi körénk. Azt fordíts lefelé, ami a válaszod erre. Megvan? Én úgy gondolom, és egyúttal oda is húzom, hogy te erre igennel fogsz válaszolni, mert mivel időközben nagyfiú lettél, megkérdezem így a legelején, nincs-e ellenedre, ha továbbra is tegezlek és misizlek? Ellenkezőleg, köszönöm, megtisztelsz. 4-5 hete találkoztunk, az RTL-en látható volt talkshowban. Mi minden történt veled az elmúlt bő egy hónapban? Sokat utazom, Németországban játszottam, egyébként érdekes, hogy megyek, holnap éppen Lipcsébe utazom, úgyhogy nem unatkozom, de nagyon jó itthon lenni. Mivel azt mondtad, hogy szoktad nézni a podcastjainket, így azt is tudod, hogy minden vendéghez egy rövid életrajzi kivonatot mondok a legelején, ez a te esetedben is elkerülhetetlen. Szóval, Boros Misi 2003-ban született Pécsen, 23 éves. Anyja irodalomtörténész, apja filozófus, bátyja biokémikusnak tanul Londonban. Boros Misi 6 évesen kezdte tanulmányait a pécsi Liszt Ferenc zeneiskolában, de 8 évesen felvételt nyert a müncheni Zeneakadémia különleges tehetségek osztályába. 2014-ben megnyerte az ifjúsági komoly zenei tehetségkutató a Virtuózok első évadát, majd 11 évesen bekerült a Zeneakadémia rendkívüli tehetségek osztályába. 2017 és 2020 között a Pécsi Művészeti Gimnázium zongora szakán tanult, 17 évesen érettségizett.
2020 és 24 között a Müncheni Zeneakadémián tanult, 2024-től a berlini Barenboim Side Akadémia hallgatója, Schiff András világhírű magyar zongoraművész tanítványaként. Fellépett többek között Londonban, Milánóban, Párizsban, Tokióban, Pekingben 40 000-es közönség előtt, és São Pauloban, de 12 évesen debütált a Zeneakadémia nagytermében, 2015-ben pedig a New York-i Lincoln Centerben is játszott. Rómában, Milánóban, Párizsban és számos hazai versenyen nyert első díjat. Angolul és németül beszél, hobbija az olvasás, a művészetek, a kiállítások, a színház és a sport. Ha tévedés nem volt, az adatismertetésben pár másodpercben most még bemutatkoznak támogatóink, aztán következik már az érdemi beszélgetés Boros Misivel. Fedezze fel Ázsia szépségeit az OTP Travellel, az ázsiai utazások szakértőjével. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. A fontos pillanatokat személyesen kell átélnünk. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Ebben a mostani podcastben Boros Mihály, Boros Misi zongoraművésszel arról beszélgetek, hogyan lett a csoda gyerekből meglepően felnőtt gondolkodású, saját útját járó művész, aki ma már tudatosan és elegánsan lóg ki szinte minden trendből. A podcast első részében ez a mostani hagyományos beszélgetés lesz, aztán a második felvonásban az Igen vagy Nem című speciális játékba kezdünk. Hogy mindjárt a közepébe vágjunk, Vásári Tamás, elismert zongoraművész, azt mondta rólad, hogy csoda gyerekből csoda felnőtt lettél. Részletezte azt Vásári Tamás, amikor így fogalmazott, hogy pontosan mire gondolt? Amikor a Virtózok nevű televíziós műsorban szerepeltem, akkor utána nyilatkozta, hogy szerinte egy csodagyermek vagyok. Azt hiszem, hogy egy lemezemet hallgatta, ami a Hungaroton gondozásában jelent meg, és azt mondta, hogy ez annyira őszinte, hogy úgy gondolja, hogy megértem arra, hogy csodafelnőtt legyek. Azért fontos hangsúlyozni ezt, mert sokszor eltűnnek ezek a fiatalon feltűnt tehetségek, mert... A csodagyerekek? Igen, a csodagyerekek valahogy így a gépszí elviszi őket, hogy a hírnév és a siker. Te mikor érezted egyébként először, hogy már nem Misi vagy a Virtózokból, hanem felnőtt, szuverén művész lettél? Nem érzem azt, hogy valójában én felnőtté válnék. Én úgy gondolom, hogy az idő az nagyon relatív, és nem tudom, hogy az idő létezik-e. Ugye én minden másodpercet egyszer élek meg, és az a mindenséggel egyenlő. Ami most eltelt, az már nincs vissza, és úgy gondolom, hogy az élet is ilyen, hogy ami jól eltelt, az nincs rosszul vissza, és igyekszem minden egyes napot méltósággal megélni, és a zene bűvöletében. Bár gyerekként is már valahogy úgy fogalmaztál, ezt egy interjúból vettem, hogy a zene által 44 évesnek, azt hiszem 44 évesnek érezted magad. Most 23 évesen hogyan látod, mennyire változott a belső korod, szóval milyen korúvá öregedtél? Például Schubert vagy Mozart 20 évesen olyan remek műveket írtak, amiket például Immanuel Kant tudott, ugye a toll segítségével, amikor szavakat írt. Na most én semmi és senki nem vagyok hozzájuk képes. Minden esetre, hogy azt mondtam 5 éve, vagy 44, akkor most talán már az 50 felé közeledem. A világban te már jegyzett zongoraművész vagy? Sokan ismernek, idén még számtalan országban játszom, körülbelül 10 lemezt készítettem, de hát ez még csak a kezdet. Úgy gondolom, hogy sokan ismernek, a világ legnagyobb fesztiváljain is jelen vagyok, voltam, és remélhetőleg leszek is, úgyhogy azt hiszem, ezt talán mondhatjuk. Ugye az elhangzott, hogy Schiff András a világ egyik legelismertebb magyar zongoraművésze, személyesen hívott meg téged nagyon kevés tanítványa közé a Berlini Akadémiára. Mit tanultál tőle, amit talán soha senki mástól nem kaphattál volna meg? Valóban elképesztő öröm ez számomra, hiszen a legmélyebb emberi és művészi létre ösztönöz. Együtt járunk kiállításra, vagy például együtt beszélünk irodalomról. Volt, hogy én vittem neki Krasznorkai László a Magyar Nemzetbiztonsága című művét, és utána megtárgyaltuk. Ez, hogy minél többet tudunk, minél többet érzékelünk abból, hogy mi vesz bennünket körül, annál inkább jobban tudjuk előadni azt a Bach művet. És erre ösztönöz, és ezt nagyon kevés embernél látom ennél erősebben, és ezért hálás is vagyok. Úgy érzed, hogy sokat hozzáadott a személyiséged fejlődéséhez is, Schiff András? Abszolút így van. Az elegancia, a méltóság teljesség, az, hogy a művészetben nincs kompromisszum, az, hogy a szakmáért meg is kell akár halni, ez teljes mértékben tőle jön. Aztán az is hírlik, hogy kivívtad az idén éppen 100 éves Kurtág György a legelismertebb élő magyar zeneszerző rokonszenvét is, sőt, azt hiszem talán barátságát is. Ő figyelt föl rád, vagy te kerested a kapcsolatot vele? Ő Franciaországban élt, és
A virtuózokban való szereplésem után jó sok évvel tért haza Magyarországra, és én összetalálkoztam vele egy édesanyám által tartott előadáson, ahol ott ült mellettem, és megismerkedtünk, ismert a televízióból, és nagyon sok mindenről beszélgettünk, nem csak zenéről, és gyakran látogathatom. Tehát eljársz hozzá időnként órákat venni és beszélgetni? Így van, abszolút járok hozzá, és beszélgettünk, de nagyon sok művét játszottam neki, Beethoven szonátákat, hát nagyon sok ilyen óra volt, legalább 20-30-szor. És egy interjúban azt említetted, hogy gyakran, amit nem is értettem, egyetlen hangról beszéltek hosszú percekig. Ezt hogy kell elképzelni? Ez az első alkalom volt. Egy hang az egy óra volt, mert annak van egy szerepe. Ugye minden egyes hangot külön nézünk, akkor nincs semmilyen összefüggés köztük. Nyilvánvalóan ugye időben gondolkodunk, például 4-8 hang, vagy aztán egy egész darab, mint egy konstrukció, ugye térben és időben születik meg. És ezt ő úgy mutatja, hogy do... És akkor ez például hogyan csatlakozik az azt követő hanghoz, és ő mindent az énekhanghoz köt. Minden egyes leütött hang, és ezt nála láttam leginkább, az örökké valósággal egyenlő. És van egy gyönyörű műve, amit én előtte pár nappal játszottam Kurtág Gyuri bácsinak, ami ezt a fajta időtlenséget mutatja be, de olyan szinten, hogy nem is tud magáról ez a darab, hogy ő a világ mindenség. Kérdeztem is tőle, hogy Gyuri bácsi, ez olyan, mint hogyha ez szólt volna azelőtt is, hogy az emberek megjelentek, és azután is szól, hogy az apokalipszis bekövetkezik. Azt mondta, hát igen, ez jól sikerült. És milyen a viszony köztetek, mintha az unokája lennél, vagy egy távolságtartó tanítvány, tanárviszony? Hát a távolságtartás az azt hiszem, hogy jelen van, de egy egészséges módon. Ugye 100 éves művészről van szó, és úgy gondolom, hogy a régebbi korokban, szüleim is mesélik, azért természetesebb volt az, hogy például a tanárt nem tegezzük. Tehát ez egy bevett szokás volt. Magázottok? Nem. Tegeződtek? Hogy gondolod, Gyuri bácsi? Igen, tegeződünk, és ez jó, meg ő is, hogy Misi, igen, volt, hogy egyszer hívták óra közben, és mondta, hogy most nem érek rá, itt a Boros Misi. Így egyben mondta a nevemet. Úgyhogy ezek nagyon jó dolgok, és igyekszem nagyon sokat készülni minden egyes órára, mert tudom, hogy mekkora megtiszteltetés, hogy fogad engem, amikor az egészségügyi állapota és a rengeteg elfoglaltsága, mert emellett még komponál, nagyon igénybe veszi. De például volt olyan sorsfordító mondat, amit történetesen Kurtág Györgytől kaptál? Nem is inkább a mondás, hanem a logikája. Az, hogy minden mögött van egy rendszer, vannak nyelvtani szabályok a zenében. Ez egy óriási dolog, és ebben azt hiszem ő a legnagyobb. Aki úgy értelmezi a darabot, mint valóban egy konstrukciót is. Az egy alapvető dolog, hogy érteni kell azt, hogy pontosan mit jelent. Nem az, hogy oda van írva, hogy például egy hangosítás, hanem annak is van 100 fajta módja. Például mondja nekem, hogy itt azt kell elképzelni, hogy elrepül ez a fajta bizonyos valami, ezek ugye nagyon képletes dolgok, de azzal, hogy távolodik, azzal valahol közeledik is, mert minél messzebb van, annál inkább figyeli az ember. Tehát beírom azt, hogy például halkulva, de ez nem feltétlenül halkulás jelent, hanem egy távolodást is. A közönség szerintem, ahogy Fischer Anni mondta, nem feltétlenül érti ezeket a dolgokat, de érzi. Tehát ez azt jelenti, hogy amit mond Kurtág György például a hangok távolodásáról vagy közelségéről, ezt te a zongorajátékodban már valóra tudod váltani? Hogy úgy adod elő, hogy te erre közben gondolsz? A tanulás folyamatának is ez részét kell, hogy képezze. Amikor egy ilyen nagysággal van együtt az ember, nem azt kell figyelni, hogy mit mond, azt természetesen azt is, hanem inkább azt kell figyelni, hogy miért mondja, és honnan jön az az ötlet, az a forrás, hogy ezt a másik környezetben is én magam is elő tudjam hívni. Amikor játszom? Amikor játszom, vagy amikor éppen a darabot tanulom. Na most a kötelező udvariasságon túl, hogy állsz Kurtág György, és általában a kortárs zeneszerzők műveivel? Előadó művészként te, hogy mondjam, csak mindenevő vagy azért mégiscsak közelebb állnak hozzád a nagy klasszikusok, és nem a modern zene? Hozzám az áll leginkább közel, ami rendkívüli módon kifejező. És ezért nekem ő egy óriás, mert minden egyes hang mögött ott van az az elképesztő kifejezési vágy, hogy én vagyok. To be or not to be, ezt már ugye Shakespeare is tudta. És lenni vagy nem lenni. Lenni vagy nem lenni, ez itt a kérdés. És nem mondanám azt, hogy minden kortárs zene diszonáns, abszolút nem, sőt, az ő zenéje gyönyörű. És nagyon nagy élmény számomra, hogy nem csak, hogy számon van tartva, hanem legnagyobbjaink egyikeként a világban is, mert például a legújabb operája az annyira kifejező volt, hogy én teljesen oda voltam érte, és inspirál, hogy én is zenét szerezzek, mert szeretném közölni a tisztelt hallgatósággal, hogy igen, ahonnan jön a zene, oda fogunk majd előbb-utóbb visszatérni, ez Bach is mondta, ne féljetek halála előtt, oda térek vissza, ahonnan a zene jön, és az, hogy a világban diszharmónia van, amit Nádas Péter mondott,
talán pont neked, az ellen azt hoznám föl érvként, hogy először is egyetértek, másfelől pedig a művészet és a zene képes harmóniát teremteni. Ezért jó, hogy van fülünk és halljuk a zenét. Tehát amit most mondtál, ezt értsem úgy, hogy előadó művészként mindenevő vagy, és egyáltalán az nem igaz, hogy mondjuk hozzád közelebb állnak a nagy klasszikusok? Természetesen ezt így nem jelenthetném ki, hogy nem játszom többet Bachot, Beethoven, Mozartot, de azért is, mert belőlük lett minden. Tehát olyan például a klasszikus zenében Bach, mint a festészetben Michelangelo, vagy az irodalomban Shakespeare, megkerülhetetlen. Tudni kell ahhoz, hogy aztán tudja Kurtágot, Eötvös Pétert, Ligetit játszani, és így tovább. De van olyan például, hogy modern zongorajáték? Tehát modern módon zongorázni? Mennyiben különbözik, ha egyáltalán, a te előadói játékstílusod a nagy klasszikus elődöktől, mondjuk Arthur Rubinsteinétől vagy Sviatoslav Richterétől? Nagyon sokban, és hát ilyen óriásokhoz nem is hasonlítanám magam még a legelvetemültebb pillanataimban sem. Egyébként Rubinstein zongoráján épp a minap játszottam Daniel Barenboim házában, átvettük a Les Adieux szonátát. Hozzáengedett nyúlni a zongorájához? Igen, 2 hangszere volt, és ez a Rubinstein ajándékozta neki, óriási élmény volt, gyönyörűen szólt. Úgyhogy visszatérve a kérdésre, úgy gondolom, hogy nagyon különbözik, és mindenkinek úgy kell zongoráznia, amilyen a személy. És vannak stílusbeli kérdések, ez nagyon fontos, mert eltér egy előadás 50 év távlatában egészen máshogy tekintünk rá, mint akkor a kor, ahogy azt hallhatta, és akár Alfred Cortot, aki a 30-as évek legnagyobbja, és így tovább, azért nagyon különbözik. Minden felgyorsult, minden egyes zenekar egyre gyorsabban játszik. Ez ellen vagyok én például, mert Kurták Györgytől tanulva, Sif Andrástól vagy Eötvös Pétertől, ugye az is kérdés, hogy ha hangiságból jövünk, hogy nincs tempó, hanem hangiság van, és fizikai történések. És néhány leütés után képes vagy felismerni mondjuk a nagy zongoraművészek játékát? Igen, ilyet szoktam is csinálni néha, hogy megkérek valakit, hogy mutasson meg nekem egy pár fölvételt, akár ugyanarról a műről, és meg tudom különböztetni. Az jutott eszembe egyébként, hogyha Jóisten jönne és paraván mögött játszana, valószínűleg az ő játékát is megkritizálnám. De Jóisten állítólag tökéletes. Igen, tökéletes. Azért engedett művészetet csinálni a szabad akaratú embernek, hogy még őt is meg tudja lepni. Ez egy gyönyörű gondolat, azt hiszem, bár talán... Ez a tiéd? Hát nem tudom, lehet, hogy hallottam, de így enyémnek érzem, ezért gondolom azt, hogy érdemes mindig zenét szerezni például, vagy egy új interpretációban Bachot játszani, mert még lehet, hogy Bach is a túlvilágon azt mondja, hogy meg elmosolyodtam. És neked van már saját felismerhető karaktervonásod, hangzásod, amit ha mondjuk egy hozzád hasonlóan kiművelt fülű és ízlésű kollégád meghal, egyből tudja, hogy ez Boros Misi? Egyre inkább talán van, és ez fontos. Például soha nem lehet durván játszani. Lehet például határozottan bizonytalanak lenni, de fordítva nem lehet. Tehát az nem jó, amikor az ember durván üt le egy hangot, mert a hang az egy teljesen szent dolog. Te is azt állítod, mint komoly zenészek közül igen sokan, hogy ott a világ közepe, ahol Bach van. Mi Bach zenéjének ez a mindenek fölött álló jellemzője, amitől vitathatatlanul ő az első a klasszikus zeneszerzők sorában? Johann Sebastian Bachnál ott van az oksági rendszer, ott van a grammatika, azaz a nyelvtan, arról a virágról adott képe, amit nem ismerünk, annyira precíziós módon állít egy tükröt arról, hogy mi van oda át, amiről nem tudunk semmit. Bach zenéje, és ezt nagymestereimtől tanultam, ez nem saját gondolat, de talán ők is tanulták valahonnan, hogy annyira mély ős agystruktúrákat mutat be nekünk a zene, ami gyakorlatilag egy tiszta képe annak, hogy mi van ott igazán bent az elménkben, és itt szerintem ugye külön lehet választani az elmét az agytól. Én az elméről beszélek, az agyat kutatják, például Buzsáki György, Frany Tamás, óriási kutatóink vannak, de az elme az egy olyan fajta játéktér, amit kizárólag a nagy művészet tud rekreálni, egy tükröt állítva. Úgy gondolom, hogy Bach azért nagy, mert ugye ez volt a kérdésed, mert ennek a legszofisztikáltabb, legmélyebb és őszintébb módján tudja azt bemutatni, hogy kik vagyunk mi emberek. És ez egy nagy dolog, és ezt nál abszolút felfedezhettem. Ez még akkor is igaz, ha a közönség minden tagja esetleg nem érti a zenét, de úgy hat rá, hogy az mindenképpen átjárja a lelkét meg a testét? Így van. A közönségnek nem kell ezeket a úgymond tudásbeli kérdéseket értenie, de érezni kell, és érezni is fogja. Kritikák már jelentek meg a koncertjeidről, illetve a játékodról? Nagyon sok különböző, az Egyesült Államoktól át Angliában, Németországban, itthon is, igen. És milyen kritikai vélemény volt, és főleg kitől, amire talán a leginkább büszke vagy, és melyik volt esetleg a legborzasztóbb?
Hát nagyon szerteágazó, bár önmagam legnagyobb kritikusa én magam vagyok. De voltak nagyon szépek, a Süddeutsche Zeitung, az Németország egyik legnagyobb lapjába eljutott hozzám, Eris die Zukunft, ez volt egy nagy portré, hogy ő a jövő. Például de a Guardianben is talán úgy volt, hogy oda kell rám figyelni, és ez nagyon jó, hát megtisztelő, de volt nagyon kritikus is természetesen. Itt a Bachban, itt a balkész túl hangos, akkor a Liszt az túl gyors, bármit lehet, de ezzel semmi baj nincs. Hát ha elolvassuk, minden egyes komment szekció tele van például Schiff Andrásnál is, nem kell olvasni, vagy Daniel Barenboimnál miért ilyen lassú például. Hát miért nem gyorsabb? Tehát bármit lehet. Szívedre veszed egyébként a kemény, kritizáló kritikát? Egyáltalán nem, sőt nagyon, nagyon jókat szoktam szórakozni, mert mindenkinek joga az, hogy véleményt nyilvánítson, még akkor is, ha nem szakmabeli, sőt talán akkor még jobb. Azt lehet olvasni is, hogy ugye Eötvös Péter az ugyancsak világszerte ismert zeneszerző útmutatásai alapján már írtál zenét is. Milyenféléket? Igen, a zeneszerzés nagyon vonz, írtam zenéket, ezek inkább tanulmányok voltak az órára készülvén. Például kimásoltam Beethoven 7. szimfóniájának az első tételét, nagyon sok idő volt ez a gyönyörű A-dur szimfónia. Hangjegyről hangjegyre leírtad? Igen, ugyanúgy, ahogy Eszterházy Péter is csinált ilyet, hogy kiírt ugye egy teljes könyvet, talán Ottlik Gézától. Ottlik Gézának Iskola határon című művét, igen. De azt ő abbéli tiszteletéből, hogy Ottlik Géza születésnapjára ezt adta ajándékba, hogy talán egy lapra végigírta nagyon apró betűkkel az iskola határon. Kár, hogy Beethovennek nem adhattam ilyet. De igen, úgyhogy kell ilyet csinálni, és fontos ezzel a gyakorlással úgy gondolod, hogy attól az ember egyre inkább megtanulja a zeneszerzés miben létét? Ez pont egyébként Eötvös Péter javasolta nekem, hogy csináljam. Rengeteget foglalkoztunk például a hangszeres szekciókkal, hogy például a fafúvósok külön lényük van, mint például a vonósoknak, akkor azt külön el kellett neki játszanom zongorán, ugye 2 kézzel a 4 szólamot, tehát sok ilyen technikai kérdés van, ez nagyon sok időt igényel, bár még nem tartok, hogy zenét szerezzek, de remélem, hogy majd, ha beszélgetünk pár évtized múlva, majd lesz egy szimfónia itt előttem. De egyébként miért vágysz arra, hogy zenét is szerezzél? Kevesled a zongorázást? A zongorázásnál magasabb rendű a zeneszerzés? Biztos, hogy nagyon mélyre kell ásni mindkettőhöz magunkban, de talán a zeneszerzéshez még inkább. És nem azt jelenti, hogy egyik jobb, mint a másik, de minden esetre külön csatornákat kell megnyitni. És látva például Kurták Györgyöt, vagy ahogy említettük Eötvös Pétert, annyira sok idejüket felemészti azt, hogy csak alapvetően azt, hogy elvonul az a felhő, vagy leesik az a falevél, azt én felfogom valahogy, de az nem elég. Akkor elmémben létrejön egy ilyen játék, hogy hú, de tetszett az, hogy az elment például az a felhő. És akkor addig kutattam, hogy rájövök, hogy erre tudok valami illő zenét szerezni. És ez nagyon-nagyon sok edzést kíván. De talán Svájcban láttál egy karmestert is, olvastam, aki egyetlen tekintettel megváltoztatta a zenekar hangzását, és akkor te állítólag eldöntötted, hogy egyszer karmester is leszel. Abban például mi a nagyon vonzó? Nagyon vonzó az, hogy emberekkel vagyok közösen. Ez engem izgat, mert ugye amikor hangversenyen játszom szólóban, egyedül vagyok otthon, gyakorlás közben is, hát nincs senki, max a zeneszerző. Vagy hogyha a szüleim bejönnek, vagy éppen a párom, hogy ebéd. Valóban Svájcban volt ez a fiatalember, amikor vezényelt, és nagyon inspirált. És pláne az, hogy milyen tisztelettudóan kezelte a társait, és nem hangszerként a zenekart. Ez fontos, hanem emberekként, és külön figyelmet fordított arra, hogy például a fuvolista az hogyan szólaltatja meg azt a melléktémát a Straussban. Úgyhogy ez egy érdekes dolog. Te ülsz a koncerten, és közben egyenként földolgozod mind a karmester munkáját, mind pedig a zenészek közreműködését, aktivitását? Igen, volt, hogy 2-szer mentem el ugyanarra a hangversenyen. Második nap fölmentem az utolsó sorba az erkélyen, és figyeltem a közönség reakcióját, és rájöttem, hogy ami igazán nagy, azt máshogy reagálják le, mint ami kevésbé. Róla János volt ilyen, aki a Liszt Ferenc kamarazenekart vezette nagyon sokáig, inspirációt jelentett, vagy Vég Sándor, óriási név, ritkán beszélünk róla, Salzburgban, a Salzburgi kamerátát vezette. De mondhatnám például Pablo Casals-t is, aki olyan gyönyörűen vezényelt, és olyan fantasztikus előadásokat hallhatunk csellista létére, hogy valóban úgy szólalt meg a zenekar, olyan gyönyörű, hogy egyetértettek abban, hogy mindent bele kell tenni abba a legátóba, vagy éppen, hogyha fújják, akkor így fújják, akkor abban minden benne legyen, és ez egy inspiratív személyiségnek ugye a kérdése, és akiket említettem náluk megvan, én nem tudom bennem meg lenne, hát egyszer majd kipróbáljuk. Zeneileg is, de irodalmilag is nagyon művelt vagy. Feltűnik, hogy folyamatosan utalgatsz komoly nagy szerzőkre, nevekre. Ezt te módszeresen alakítottad, tehát kifejezetten időt, energiát szenteltél arra, hogy tanulj,
irodalmat, zenetörténetet és így tovább, vagy pedig ez csak jött úgy, hogy az élet különböző helyzeteiben te ezeket felszippantottad? Ez a szippantása helyes, ugyanis mondhatnám szüleimet otthon, egyszerűen ez volt a téma, hogy például Jacques Derridának a dekonstrukciáról alkotott fogalma és könyvei, azokat hol lehet éppen kritizálni. És ez volt például a téma, amikor Erdélybe mentünk a nagymamámhoz, 9-10 órán keresztül erről volt szó, és nem volt ez egy erőltetve úgymond ránk testvéremmel. De gyerekként te ilyenkor, amikor erről volt szó, füleltél? Azt vettem észre, hogy nagyon szeretem hallgatni azt, ahogy a szüleim ezekről beszélnek, és egyáltalán nem volt teher, és a zene az nagyon-nagyon jó, hogy én megtaláltam az utat. A testvérem ugye a biokémiát, ami szerintem nem sokban különbözik attól, amit én csinálok. Ez valami vágy, hogy megtaláljunk olyat, amivel jobbá tudjuk tenni a körülöttünk lévőknek az életét is, és az irodalom is ezt kéne, hogy szolgálja, ugyanígy ez a beszélgetés is. Én nagyon komolyan veszem ezt az interjút, és sokat is készültem, mert az, hogy most nagyon sokan néznek bennünket, akkor mindenkinek a figyelme most ide összpontosul, és örülnék, ha néha erre gondolnának például a politikában is, hogy ezt méltóság teljességgel kellene viselni. Az, hogy rengeteg emberre lehetünk befolyással. Ez egy szentség. Természetes belső vágyam az, hogy jobbá tegyem a hallgatóknak a gondolkodását, ha van mivel. A zene mellett mire jut időd és energiád? Mi az, amit követsz, mi az, amit figyelsz? Ahogy Pilinszky János mondta, ő nem olvasott újságot, mert azt mondta, ha valami fontos van, így is úgy is megtudom. Én is így vagyok. Tehát az, hogy minden egyes nap mi történik, azt hiszem nem annyira követem, de annál inkább azt, hogy legyen időm például olvasni, vagy legyen idő a barátaimra, ezzel nagyon sokat küzdöm, hogy a napi 7-8 óra gyakorlás mellett arra is legyen időm, hogy felhívjam például. Napi 7-8 órát gyakorolsz? Igen, nagyon sokszor előfordul, és emellett az is fontos, hogy ne feledkezzem meg arról, hogy például San Diegóban dolgozik a legjobb barátom, 2-szeres Nobel-díjas Barry Sharpless laborjában, a totális szintézisen, nagyon izgalmas terület a kémiában. Kortársad a barátod? Igen, 2 nappal fiatalabb nálam, és mondjuk kimenjek hozzá, és együtt töltsünk egy időt, és az autójával körbe menjünk Kaliforniába. Hát erre is kell időt szánni, mert emberek vagyunk, és minden élmény rávetül, kivetül, és bevonza a játékomat. Többször említetted, meg pár hete, amikor az RTL-en futó Friderikus Talk Show-ban is találkoztunk, hogy például a friss magyar irodalmi Nobel-díjas Krasznahorkai Lászlót olvasod rendszeresen, vagy hivatkoztál például Nádas Péterre, akinek szintén ismered a műveit, vagy Pilinszky János kapcsán például egy, ha jól emlékszem, komplett filozófiai eszmefuttatást adtál elő a minden és a semmi dialektikájáról a művészetben. Tudatosan te figyelsz arra, hogy ne válj szakbarbár zenészé? Ha már ugye említettük Sif Andrást, ezt tőle aztán igazán eltanulhatom, hogy pont úgy zongorázunk, mint amilyen emberek mi vagyunk, és például én nagyon régóta követem Krasznahorkai Lászlót, nem a Nobel-díj óta. Azért például gondolom fontosnak az olvasást, mert bizony el lehet annyira mélyen merülni abban, hogy mit jelent az, hogy az az egy mondat, ugye ez nála jelenthet akár 100 oldalt is, de az a zenei gondolat az annyira mély, hogy Bach zenéje az, ahonnan kellene szemlélnünk a világot. És például ez abszolút átjön az én Bach játékomban, ha valaki meghallgatja azt, hogy én például szeretem az anyagot. Én nagyon örülök például, hogy ő Krasznahorkai László Nobel-díjat kapott, van még remény. Bár az nekem egy döbbenet volt, amikor rájöttem, hogy 5000 példányszámba adják el például Magyarországon egy évben az regényeinek a eladás száma. Regényéről beszélsz? Például, de valószínűleg Nádas Péterén nem külön, vagy az én hangversenyemben 1000-en vannak ott, nem pedig 100 000-en. De nálad például 1-2 hét alatt elfogynak a jegyek, tehát hiába a Zeneakadémia nagy terméről van szó, néhány hét alatt megtelik. Igen, és ez egy jó dolog, mert ez egy közösségi élmény, és ezért szeretjük együtt hallgatni a hangversenyt, mert valahol mindenki érzékeli tudat alatt is, hogy a másik hogyan gondolja azt, hogy most mi történik a színpadon. Azzal a nem tudom kitől származó figyelmeztetéssel tudtál-e, egyáltalán akartál-e kezdeni valamit, hogy vigyázz, mert fiatalon sokat tudni irritáló lehet? Nekem ezt egyébként egy fantasztikus ember mondta, akivel úgymond ismerjük is egymást régóta, és komolyan veszem nagyon a szavait, nevét nem mondom el, egy ismert személyiség egyébként, és úgy éreztem, hogy ez egy óvaintés, ahogy te is említetted, ami lehet, hogy helyes, de nincs ellene orvosság. Én egyszerűen ilyen vagyok. Rendben van, ezt elfogadom. Ahogy tudom, az ugyancsak zongoraművésznek készülő barátnőddel ugye élsz, együtt tanultok Berlinben, például vele beszéltek másról is, vagy főleg csak a zenéről? Mindenről szerencsére rendkívül olvasott ő is, nagyon szereti például az olasz ételeket, mert ugye Olaszországból származik, együtt utazunk, most éppen Toszkánába voltunk, de sok hangversenyt ad, akkor meglátogatom én is, akár a családját. Esetleg zenéltek is közösen? Éppen most pár nap múlva közös hangversenyünk lesz, 4 kezes koncertet adunk,
ez egy rendkívül kedves dolog, amikor így együtt játszhatunk. Ez Lipcsében lesz, ugye? Ez pont Lipcsében lesz, igen. A közös zenélés hat egyébként, és hogyan hat egy párkapcsolatra? Nagyon jól is tud, és rosszul is. Mert hogyha van egy nézeteltérés, mert éppen máshogy értelmezzük az anyagot, akkor van, hogy egymásra így nem azt mondom, hogy förmedünk, mert ez túl erős kifejezés talán, de úgy így a könyököm így kicsit arrébb megy, hogy megmondjam, hogy te biztos? Ez előfordul köztetek is? Előfordul, és ez szerintem helyes, és akkor mondja, hogy biztos. Yes, mert ugye angolul beszélünk, én még olaszul nem tudok, ő kicsit tud már magyarul, fel kell zárkózzak. Úgyhogy alapvetően előfordulnak ilyen dolgok, de hát ezzel együtt kell tudni élni, ennél vannak nehezebben viselhető dolgok is az életben. Érdekel, hogy hogyan telik nálad egy fontos koncert előtti pár óra. Relaxálsz, vagy inkább ilyen figyelem elterelő fecsegéseket folytatsz? Nagyon koncentrálok, és van, hogy aludni is próbálok. Általában van egy ilyen kisebb méretű zongora, néha pianino, vagy néha elektromos hangszer, amin játszhatom. Az jó, mert... Még ott az öltözőben? Igen, az előfordul, és akkor játszom. Utána elmélyülök, és végig gondolom, hogy miért szeretném ezt a hangversenyt adni. És alapvetően az, hogy a közönség ott van, és együtt szeretné vele megélni a zenét, az már egy fél siker. Aztán, hogy végig kell vinni, úgymond, deliver, ahogy az angol mondja, hogy kézbesíts, tehát végezd a dolgodat, az már egy következő kérdés, de hát általában összejön. Azt le tudnád írni, hogy mi történik benned abban a másodpercben, amikor kilépsz a színpadra, és már nem a hétköznapi Misi vagy, hanem az, aki a zenén keresztül beszél? Megpróbálhatnám ezt leírni, de nyilván meggyűlne vele a bajom, mert átszellemülten vagyok. Tehát teljes mértékben a zene bűveletében, és abszolút annak szentelem minden egyes energia cseppemet, hogy a lehető legszebben zongorázzam. És fontos, hogy egy esztétikai élmény nyújtson egyébként a megjelenés is. Mindig mondják egyébként, hogy a zene az kizárólag hangi élmény, ennek ellenére mégis megjelenik ott valaki, tehát fontos a külsőségre is adni, és így tovább. És amikor koncerten játszol, végig a zenére, a játékra figyelsz, vagy vannak pillanatok, amikor a zene már mélyebb belső világokba visz át? Abszolút van olyan, hogy teljes mértékben megfeledkezem arról, hogy mi is történik. A belső világ az egy kontroll alatt van. Tehát abszolút tudni kell azt, hogy a darabot kívülről, belülről, fölülről, alulról mindenhogy tudni kell. Tehát, hogyha éjszaka is felébresztenek álmomból is, el kell tudni játszani. Tehát akkor már csak az van, hogy én hallgatom a közönség fülével, hogy mit is játszom valójában. És egyfajta kontroll vagy önmagadnak? Kontroll. Tehát nem annyira mélyülsz el, hogy ez a kontrollfunkció megszűnik? A kettő kéz a kézben kell, hogy legyen, mert mégis tudnom kell azt, hogy színpadon vagyok, tehát nem lehet teljesen átszellemülni, de nyilvánvalóan át is kell. Ez egy érdekes terület, szerintem ennek nem tudom, hogy van-e irodalma, valószínűleg nincs, mert nagyon nehéz ezt megfogalmazni pontosan. Úgyhogy kell a kontroll, nem szabad elveszíteni, még akkor is, hogyha valami nagyon érzelmes dolog történik. És a kezeidre mennyire vigyázol, mennyire kell óvnod őket? Nagyon kell óvnom a kezeimet, bár bevallom őszintén, hogy jégkorongoztam sokáig, de például síeltem is egy darabig, most már nem. Pont emiatt, hogy vigyázz a Igen, kezedre? Pont emiatt is, nehogy valami történjen, mert ki tudja, hogy egy ennyire precíz műszernél, mint ami az emberi kéz, hogy mi lehet, hogy eltöröm, hogyan forr össze, talán rosszul, úgyhogy valóban erre különös hangsúlyt fektetek. Van olyan, hogy zongorista kéz vagy zongorista ujjak? Szerintem van. Robert Schumann volt, aki túlságosan még vagdosta is a kezét, és végül nem tudott egyáltalán zongorázni, mert annyira beteg lett a keze tőle. Nekem a bal kezem nagyobb például, mert a bal kéz sokkal többet kell, hogy átérjen sok esetben a kíséret miatt. Tényleg, mint hogyha jobb. azok hosszabb ujjak lennének, igen, ugye? Ez egy antropológiai érdekesség, úgyhogy van, igen, egy fizikai követelmény, úgymond. És a kéz vagy az ujjak adottságai fejleszthetők mondjuk speciális gyakorlatokkal, vagy ez születési adottság? Liszt Ferencnek voltak új gyakorlatai, vagy Doknányi Ernőnek is tudnám sorolni. Igen, abszolút fejleszthetőek, ugyanúgy, mint a sportban. Nyilván vannak adottságbeli kérdések, hogy alapból gyorsabban járnak az ujjai, mint másnak, de természetesen ez edzhető, igen. És például minél hosszabb egy ujj, annál inkább az ember képes a zongorán több műveletre? A hossz nem feltétlenül, inkább a távolság az. Tehát Liszt Ferencnek volt, hogy C-től G-ig, az azt jelenti, hogy még ide tolnék ennyit, ekkor lenne annyi helye a kezemnek, mint neki, tehát nagyon sok. De annyi meg indokolatlan, mert annyit nem használunk a zenében. Pont ugye héten említettem, jártam Daniel Barenboimnál, neki szűkebbek a billentyűi, mert kisebb a keze. El is kezdtem játszani rajta, mondtam neki, hogy hazuljak át a másikhoz, a Rubinstein zongorához, mert hát
Ez nekem furcsa. És megértette, hogy miért? Megértette, mondta, hogy please, vagy parancsolj. Úgyhogy igen, vannak ilyen dolgok, abszolút. És ilyenkor nem hatódsz meg, hogy ott ülsz, és egyszer csak tudatosul benned, hogy a világ egyik legnagyobb zongoraművészének a zongorája mellett? De nagyon-nagyon megérint és megtisztelő, és úgy gondolom, hogy ez inspirál, hogy legközelebb is megyek hozzá, egyébként jövő héten akkor nem Beethoven, hanem Mozartot játszom neki, hogy még jobb legyek. Minden nap gyakorolsz egyébként? Igen, minden nap, ez mindennapi kenyerem az, hogy a hangszerhez ülök. És a hétvége sem kivétel? Nem. Hogyha 2-3 napig nem játszom, már furcsálom, ezt Liszt Ferenc is mondta, hogy meghallja először a zongora 1 nap után, 2 nap után a közönség, 3 nap után már én magam is. Soha nem fordult elő az elmúlt mondjuk 10-15 évben, hogy valami okból egy nap nem ültél oda a zongorához? Hát volt ilyen, de hiányzott, és egyébként a barátnőmről már ugye beszéltünk, ő is zongorista, és együtt vagyunk például nyaralni valahol, akkor 3-4 nap után mondjuk, hogy hát te is szorongsz, meg rosszul érzed magad, már úgy odaülnél a hangszerhez. Igen, mert a zongora részünk. Egyszer volt olyan, hogy nem ültem oda a hangszer mellé, meghalt a nagypapám, és volt, hogy 3-4 napig egyáltalán nem tudtam odaülni a zongora mellé, ugyanis úgy éreztem, hogy erre nincs orvosság. Ez volt számomra a zene halála is. Tanított neked valamit az a csend? Nagyon sok mindent. Az első szerző meglepő módon kizárólag Bach volt, majd Mozart és Beethoven. Ez volt a sorrend. Nem éreztem még 3 nap után sem azt, hogy bárki más erre gyógyszert tud adni, mint Bach. Hát 3 napig nem zongoráztál? Nem. A zongorán kívül mi ezért tesz még annyira, hogy akár meg is tudnál élni belőle? Szeretem a sportot, bár jégkorongban annyi body checket kell adni, hogy túl vékony vagyok hozzá, többet kéne ennem, de talán író lennék. Nem tudós, érdekes, már nagyon tisztelem a tudományt, de az úgy gondolom, hogy egy pontig eljutnék, ami után, ugye Pirinszky mondja, kizárólag a művészet képes minket eljuttatni a tényeken keresztül a valóságig, hogy azon is túlmegyünk, hogy mit jelent az, hogy például szép egy tekintet. Akkor írok róla egy darabot, de azt nem tudom leírni pontosan. És ezért gondolom, hogy a zene fontos, mert még a szavakon is túl tud menni, azt hiszem. A hétköznapi praktikus ügyeidet, hogy valamilyen hétköznapira váltsak, mondjuk csekkbefizetések, számla, reklamációk, vagy mindennapi bevásárlás, magad intézed, vagy inkább rábízod másokra, esetleg a barátnődre? Ez egy nehéz kérdés, mert néha gyorsan hajtok, és például, hogyha Németországban 3 km/órával is többen megyek, már jön a csekk, akkor ezt szüleim segítenek, mert én nagyon nehezen küzdöm magamat át azon, hogy például kötelezően 4-5 napon belül be kell fizetni valamit. Tehát például ilyen dolgokkal meggyűlik a bajom, de ezért vagyok hálás, hogy vannak mellettem olyan segítő kezek. És a szüleid ők? Mint a szüleim, vagy például Iza, a barátnőm. Na de például, ha megéhezel, össze tudsz ütni magadnak önállóan egy ebédet, vagy beugrasz valahová, és ha beugrasz, akkor mondjuk a Meckibe mégy, vagy egy elegánsabb étterembe? Főzni szeretek, bár nagyon sok érdekes dolgot hoztam össze. Például mondták, hogy ugye a tésztát tegyük vízbe, de nem volt odaírva, hogy ugye a víznek forrónak kell lennie. Úgyhogy csodálkoztam, hogy 10 perc után nem történik semmi. Hideg vízbe tetted? Persze, és a másik fele kilógott ugye a spagettinek. Úgyhogy voltak ilyen érdekes történeteim, és akkor mondta a barátnőm, hogy akkor ezt most felejtsük el, ő majd ezt csinálja. Úgyhogy igen, de szeretek étterembe is járni adott esetben, nem a luxus miatt, hanem egyszerűen szeretem a különböző ízeket megismerni. Rengeteget utazom, úgyhogy érdemes például távol-keleti országokban megcsodálni a japán kultúrát, nagyon szeretem. Remélem nem bántalak meg vele, ha azt mondom, az öltözeted kissé old school, tehát én téged mindig csak öltönyben nagyon elegánsan láttalak. Ez saját stílus, amit magad alakítottál ki, vagy stylish segít ebben? Nem. Teljesen saját magam öltözködöm, szüleim sem szólnak ebbe bele, még a párom se. Tehát én szeretem az ingeket, szeretem az öltönyt, de én így érzem magam jól. Híreim szerintem még gyakorolni is mindig öltönyben szoktál, de miért? Szeretek öltönyben lenni, gyakorlás alkalmával is, ugyanis szeretném megtisztelni a zenét. Én egyszer-kétszer már kezet foghattam Johann Sebastian Bachal, ami óriási megtiszteltetés volt. Idézőjelben nyilván, valóságban nem találkoztunk, nehogy itt valaki azt higgye, hogy elmebeteg vagyok, és azt meg kell tisztelni, ezt a fajta eseményt is. Nagyon fontos tisztelni a zenét, és az öltözékemmel is azt hiszem, hogy ezt tükrözni tudom. Nagyon komolyan kell azt venni. Nem tudod, melyik pillanatban jelenik meg, nem. Ezért te mindig ünnepi beöltözöl, mert hát ha jön Bach. Hát ha jön, és ha néha jön, akkor pedig legyen boldog. Egyébként már túl a zenén nyomon követed a világ és a hazai politika történéseit, vagy úgy tartod, hogy ez nem egy művészember dolga? Nem egy művészember dolga, bár nagyon sok ellenpélda van, mint például csodálatos mesterem Schiff András, aki ugye néha nagyon határozott kijelentéseket is tesz, abból fakadóan, hogy a művész annyira mélyre megy az emberi erkölcs és morál mezején, hogy azt megismervén a politika területére is kivetítse a véleményét.
De például te figyelted a legutóbbi magyar választások körüli politikai feszültségeket? Mondhatnám, hogy nem, de igen, és úgy gondolom, hogy nagyon rossz, ami van. Nagyon rossz a polarizáció, az, hogy semmibe vesszük azt, hogy mi az másik ember méltósága például, és bele tiporunk ebbe. Hát ilyen nincs, mint például Schiff András, akinek van egy véleménye, azt tisztelni kell. Akkor is, hogy nem értek vele adott esetben, most nem magamról beszélek. Ja, most arra gondolsz, hogy ugye ő a 16 éven át fennállt Fidesz rendszerrel nagyon nem értett egyet, és Schiff András addig nem jött haza koncertet adni, amíg a Fidesz uralta a magyar politikai életet. Így van, de ez mindenkinek szíve joga. És nem is kell minősíteni, hogy hú, de jó. Mert a Fidesz őt minősítette minden módon? Ilyen úgymond megmondó emberek, igen. Miközben sokkal kifinomultabb és figyelmesebb, értelmesebb módon kéne egymással beszélgetnünk, megtisztelni a másikat abban, hogy más a véleménye. Ez az abszolút kiinduló pont, hogy meghallgatom, hogy mit mond a másik. Finoman, tisztelettel. Lassan a beszélgetésünk első részének a végére érve azt hoznám szóba, hogy egy ilyen tudatos művésznek, mint amilyennek megismertelek, minden bizonnyal van életprogramja is. Precízen megtervezted a saját jövődet is, és az hogy szól, ha röviden erről mondanál valamit? Hát az, hogy akár 10 év múlva is nagyon szeressem azt, amit csinálok, és nekem nincs olyan vágyam, hogy hol játszak 5 év múlva, meg 10 év múlva, és akár ahogy Kurták Gyuri bácsi 100 évesen is még kiüljek a pódiumra, vagy ha nem leszek képes, akkor egy üzenetet írhassak a közösségi médiába, hogy hajrá fiatalok! Na hát ez jó végszó volt ide az első rész végére, tehát podcastünk első felében, körülbelül idáig jutottunk, de támogatóink spotjai után folytatjuk, jön az Igen vagy Nem című speciális beszélgetésünk, ami félig-meddig játék, amit egyszer már kipróbáltunk körülbelül egy hónapja Rudolf Péter színművésszel, és mert nézőink igen nagy számban ennek folytatására bíztattak, most Boros Misivel következik ez, körülbelül 1 perc múlva. Gree energiahatékony légkondicionálók és hőszivattyúk hazánk és a világ első számú klímamárkájától. Gree, az otthon nyugalma. Vajon hogyan reagálunk akkor, ha meglátunk egy autót, és nem is sejtjük a márkáját? Szép, de mennyibe kerül? 15 millió? Ez biztos nem az én kategóriám. De igen, a Chery Tiggo 8 szuperluxus felszereltséggel most csak 11 millió 400 000 forinttól és fix 1% THM-mel. Chery Autó. Ázsia szépségei felfedezésre várnak az OTP Travellel. Találja meg álmai utazását és utazzon az ázsiai utazások szakértőjével. OTP Travel. Egy megbízható partnerrel a hátunk mögött felszabadultan élvezhetjük azokat a pillanatokat, amik igazán számítanak. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Ez itt a Friderikus Podcast Igen vagy Nem című kísérleti játéka, ezúttal Boros Mihály, Boros Misi zongoraművésszel, az első Virtuózok című komoly zenei tehetségkutató győztesével. Láttál már ilyen műsort, a Rudolf Péterrel készültet, ugye? Arról szól a dolog, hogy itt vannak ezen a karton mennyiségen különböző állítások. Húzok egyet én, amit rád vonatkoztatva, elmondom, hogy te mit válaszolnál arra a bizonyos állításra, utána te húzol egyet, az rám vonatkozik az az állítás, de majd menet közben ki fog ez derülni, hogy körülbelül hogy megy a mechanizmus végig, és aztán van kedvenc italunkból egy-egy pohárral, a te esetedben egy rozé, bor, vagy pezsgő, az én esetemben pedig egy kis viszkit öntöttem, mondjuk ez egy jó emberes adag, de csak pici kortyokban haladunk, mindig annak kell inni, aki veszített az adott állítással kapcsolatban. Világos nagyjából? Világos. Még egy, hogy a végére mit tűzzünk ki, hogy aki veszít, az mivel fizet. A múltkor az volt egyébként, hogy aki veszít, annak kell a saját honlapjára, van ilyen neked honlapon? Igen, Facebook. Írni valamiféle néhány dicsérő szót a másikról, persze nem elvtelenül, hanem amit gondolsz róla. Hát ezt Rudolf Péter jelentem nem teljesítette, pedig ő veszített, neki kellett volna a Víg Színház vagy saját honlapjára írni pár szót rólam, ezt ő elfelejtette, ezt még nem róttam föl neki, de majd idővel megteszem. Akkor kezdhetjük? Kezdhetjük. Na jó, hát akkor húzok én először, és ez egy rád vonatkoztatható állítás. A siker hosszú távon nem felszabadít, hanem beszűkít, mert elvárások rendszerét építi körénk.
azt fordítsd lefelé, ami a válaszod erre. Megvan? Én úgy gondolom, és egyúttal oda is húzom, hogy te erre igennel fogsz válaszolni, mert szerintem a siker tényleg egyfajta megfelelés, és az ember a sikert elkezdi egy idő után hajszolni. Legalábbis a mi szakmánkban ez így van, és egy darabig magam is ennek élvezője és elszenvedője egyaránt voltam. A siker ilyen értelemben hajtóerő, de ugyanakkor visszafogó tényező, mert egy bizonyos pont után az ember úgy érzi, hogy meg kell, hogy feleljen. Tehát sikeresnek kell lenni, mert ha nem olyan sikeres, nem azt a visszaigazolást kapja a közönségtől, abban az esetben ő már akkor lehet, hogy nem is annyira jó. Na most bátortalanul ugyan húztam az igen felé a poharadat, mert arra gondoltam, hogy valahogy te is így gondolkodsz. Igazam volt, vagy nem? Eltaláltad, valóban. Be tudsz szűkíteni, és nyilvánvalóan minél nagyobb az elvárás, annál nehezebb megfelelni annak a bizonyos valaminek, de ez ellen kell nekem egy saját védelmi mechanizmus létrehoznom, amin én dolgozom nap mint nap. Na de ezt hogy építed ki? Tehát milyen eszközeid vannak ennek a kiépítésére? Hát úgy, hogy például csak és kizárólag azoknak a véleményére adok, akik nekem a legfontosabbak, nem azoknak, akik úgymond a komment szekcióban írnak bármit, mert manapság ugye ez az interneten nagyon könnyen megy. És akkor van 1, 2, 3 olyan ember, akinek fontos a véleménye? Igen, például a szüleim, vagy például a mestereim, ezekre abszolút odafigyelek, de még ez sem Isten szava, hanem én saját magam majd tükörben nézek, és azt mondom, hogy megfelelek az én elvárásaimnak. És egy idő után nem tud ezt téged átejteni? Tehát, hogy pontosan azért, mert rengeteg energiát teszel bele, esetleg nem látod vagy nem hallod egy külső füllel önmagadat, és esetleg átvered saját magadat, mert te már annyira hiszel abban, hiszen annyi energiát tettél bele. Igen, ez is előfordulhat, bár nem könnyű, sokan belebuknak ebbe, de az az elvárás valamilyen szinten meg kell, hogy egyezzen az én saját magaméval is. Mert hogy azoknak az embereknek én adok a szavára, akkor az a saját magam mércéjével is megfelelő. Tehát valahol ez a kettő egybevág. Eltaláltam, tehát akkor neked kell egy kortyot inni a saját italodból. Boros Misi borozik. Pezsgőzik ugyan, de igen. Köszönöm. Most akkor te jössz. A népszerűség ma sokkal többet számít az embereknek, mint a precizitás és a szakszerűség. Jó, letettem a magam korongját. Az én véleményem szerint abszolút egyetértesz ezzel, ugyanis ebben a mai világban, amikor már mindenkinek lehet mindenről véleménye, ennyire demokratikusan élünk, de minden esetben én ennek nem vagyok híve, inkább legyen 5 nagyon-nagyon jó komment és like, mint 100 000 olyan, ami nem feltétlenül vonz vagy érdekel, úgyhogy szerintem te ezzel egyet fogsz érteni. Eltaláltad, mondhatom. Valóban úgy van, és nagyjából te ezt jól is kommentelted, tehát, hogy a népszerűség tényleg ma, mintha mindennél fontosabb lenne. Ez valami borzalmas dolog. Mindenki népszerű akar lenni, interneten fölteszi az ebédjét, hogy népszerűsödjön vele, mintha bárkit is az érdekelne, nem tud énekelni, de fölteszi az ének tudását. Egyébként van erre megfejtésed, hogy miért alakult az úgy, hogy a népszerűség hajhászása minden dönt? Igen, ez sajnos egy nagyon rossz dolog, de ahogy Hantai Simon festő mondta a szüleimnek, mikor kérdezték a szüleim, miért nem állítasz ki? Most millió eurókért árulják a festményét, Párizstól Londonon keresztül. Ő Párizsban élt hosszú időn keresztül, csak aki nem tudná, de életében messze nem volt ennyire pénzügyileg legalábbis sikeres, mint azóta, hogy itthon is kiállítják meg világszerte az ő műveit, és egészen magas árakat szabnak ezeknek. Szüleim kérdésére, hogy miért nem állít ki, mert fantasztikus festményeket alkotott, azt mondta, tudod, mondta János, édesapámat úgy hívják, Isten szeme mindent lát. Az én festményeimet így is úgy is látni fogja valaki, gondolta ő, hogyha azt érdemes. Na de te egy egészen más generáció vagy, mint én. Szerinted miért van az, hogy ez a népszerűséghajhászás, ez mindenek fölötti? Ez a közösségi médiának az ára, ugyanis mindent like-ba lehet mérni, és oda van írva, hogy hányan lájkolják. De ez nem szabad, hogy motivációs tényező legyen, sokkal inkább az kellene, hogy döntsön, hogy valóban, hogyha mondhatnánk azt, hogy mint az emberiség testén, mennyire mély sebet ejt az az illető. Egy nagyon jó festményen nagyon mélyet lehet. Egy felszínes dologgal, mint amit nagyon sokszor látunk, semmire nem megyünk, és azt, hogy most 100 000-en látják, az nem fog 500 év múlva valamit jelenteni. Igen, a mennyiség az önmagában sohasem volt minőség. Nem mondom, hogy időnként lehet, de nagyon ritkán.
Igen, nagyon ritkán, és 500 év múlva is fogják azt a Bach művet hallgatni, vagy azt a regényt olvasni, amit megírtak. Például Schubertet senki nem hallgatta korábban, és mégis a legnagyobbak egyike. Nekem hallgattak, volt, hogy 400 millióan Kínában. 400 millióan? Annyian követték. 40 000-en élőben nézték, ez Shenzhenben volt, és az interneten 400 millióan, de hát ez nem számít. Engem ez nem annyira vonz. Sokkal inkább az, hogy ez a Liszt mű, amit előadtam, az valóban felkeltheti sok gyermeknek az érdeklődését, és ez engem épít. Na akkor most nekem kell egy kortyot inni, mert hogy eltaláltad, ugye? Csak benne rúgjak, mert azért ez viszki, ez nem ugyanaz, mint a te kis pezsgőcskét. Igen, nagyon jó. Akkor most megint én húzok egy neked szóló állítást, ami így hangzik. A barnahajú nőket komolyabban veszik, és könnyebb meg is bízni bennük, mint a szőkékben. Ez egy előítéletes gondolkodásra valló fogalmazás. Azt gondolom, hogy te erre nemet fogsz válaszolni, mert hogy ilyen nincs, ugyanis minden nő, mint hogy minden ember önértékénél fogva kezelendő. Magyarul nem lehet, hogy a barnák okosabbak, te ezt fogod mondani, vagy a szőkék butábbak, hanem akár szőke, akár barna, lehet okos, és lehet buta. Mutasd, milyen korongot tettél ki? Igen. Ez abszolút tévedés lenne valóságban, semmiféle ilyen dolog nem létezik, hogy hajszín alapján döntünk. Bár vannak ezek a viccek ugye a szőkenőkről sajnos, de valóban így van, és nagyon sok olyan előítélet van, ami nagyon téves, és jó lenne, ha nem így lenne a világban. Tehát a kérdésre visszatérve, úgy gondolom, hogy ez sajnos így van a világban, ami teljesen alaptalan. Én, aki a legjobban igyekszek mindenkit elfogadni, ez nagyon fontos dolog, hogy az embertársainkat tiszteljük, megbecsüljük. De például, amikor Pakisztánban voltam, és ott volt velem Peller Marian, aki virtuózokat megalapította, nagyon-nagyon sokat köszönhetek neki. Ő hozzá sokkal többen mentek oda, mint például feketehajú édesanyámhoz. Ezzel mit akarsz mondani? Azt, hogy szőkehajú, ezt most elárulom. Tehát, hogy valószínűleg más kultúrákban más szerepe van a hajszínnek, ezt akartam mondani. Például Kínában is így volt, vele együtt voltam, és ott is nagyon különlegesen viszonyultak hozzá. Tehát más... Azért, mert szőke szerinted? Igen, ugye ritkán van ilyen. Tehát ez egy nagyon bonyolult kérdés. Én természetesen nem így gondolom, egy butaságnak tartom, de sok ember fejében, tehát általánosságban lehet, hogy vehető egy ilyen gondolat, úgyhogy igen. Jó. Akkor tehát ez döntetlen, mindenki kap egy-egy pontot, és iszik egy-egy kortyot a saját italából. Köszönöm szépen. Most akkor te húzol. Pompás. Mert az Európába bevándorlás ügye manapság sokkal fontosabb, mint az, hogy Oroszország több mint 4 éve háborúzik Ukrajnával. Erre gyorsan tudom a választ, le is tettem a magam korongját. Szerintem nem. Azért nem, mert egy háború az sokkal életbevágó például egy olyan országnak, hogy itt van a szomszédunkban, és tényleg látjuk azt, hogy magyar lakta területeken is. Hadd jegyezzem meg, amikor a háború kezdődött, akkor megkérdezték, hogy kampányolhatnak-e az én fotómmal, 18 ott a magyar lakta területeken a magyar kisebbség. A Facebookon volt egy ilyen kampány, és megkérdezték, hogy kampányolhatnak-e azzal a magyar kisebbségnek, hogy ugye kötelező kényszer sorozás van, és a velem egykorúakat viszik a frontra, és ez egy szörnyű dolog. És akkor így akarták megakadályozni, hogy Ukrajnában a veled egykorúakat elvigyék a frontra? Igen, tehát nyilvánvalóan valami külső segítséget vártak szerintem, hogy ez ne így legyen. Úgy gondolom, hogy te azt nem tartod jónak, hogy nagyon sok figyelem hárul olyan dolgokra, amik nem annyira életbevágóak, mint például egy ilyen szörnyű háború. Ez a véleményem. Eltaláltad. Igen. Én erre nemmel válaszolok, mert ráadásul a maga konkrétságában nézve ezt a kérdést, talán azért is, mert Kelet-Európában, illetve Magyarországon ez nem volt sohasem annyira életbevágó, hiszen egyrészt az akkori kormány, a Fidesz kormány megakadályozta, hogy a bevándorlás itt bármilyen értelemben és bármilyen kis százalékban is megvalósuljon, de az is egy hosszú vitára adna alkalmat, hogy a bevándorlás az azért milyen nagyságrendű volt az európai népességhez képest, ám a háború mindent felülír. Tehát a háború, különösképpen a 21. században összeférhetetlen az ember józan gondolkodásával, mindenek fölötti. Tehát a háború ügyét azt én olyan szinten tartom elsőrendűnek, hogy kizárt, hogy én a bevándorlást fontosabbnak tartsam, mint az, hogy emberéleteket pusztítanak, ráadásul most már millió fölötti nagyságrendben, de beszélhetünk az orosz emberekről is, akik szintén több mint 1 millióan haltak meg, tehát ottól emberhalál a kérdés, ott viszont nem lehet az kérdés, hogy mi a fontosabb. A háború ügye, vagy annak a
megszüntetése, a háború lezárása az a legfontosabb dolog ma a világon, mert a 21. században olyan nem fordulhat elő, hogy értelmetlenül emberéletek pusztulnak el. Abszolút egyetértek. Az individuum halála az a világ végével egyenlő nekem, és amikor ez ilyen tömegével történik, ez a legmélyebben elítélendő, és mindent fölülír. Tehát annál nincs nagyobb dolog. Te az a korosztály vagy, de már tulajdonképpen én is, aki soha háborút élőben nem látott, csak legfeljebb filmeken, ugye? Így van, abszolút. Fontos hangsúlyoznom az iskolámat, ugyanis Daniel Barenboim és Edward Said izraeli-palesztin közös alapítású egyetemet hozott létre. Ez egy közös egyetem, amit ez a két izraeli-palesztin híresség alapított. Igen, javarészt a Közel-Keletről vannak diákok, és azt hiszem körülbelül talán 20%-ban vannak különböző országokban, mint ahogy én is, és látva azt, hogy valóban a diskurzus, a megbeszélése a dolgoknak, az, hogy a másik emberre odafigyelek, hogy tudom, hogy mindenkinek van egy érve jó esetben. Edward Said, az orientalizmusnak az atya, ő azt mondta, hogy a humanizmus az egyetlen megoldás a világban. Azt, hogy a másik ember szemében a világ egyetem és a világ mindenség tükröződik. És ebben az esetben ez a háború, ami ott is zajlik, ez mindenféleképpen mindent fölülír van szörnyűség. Egyébként hogyan viszonyulnak egymáshoz az izraeli-palesztin diákok ott az akadémián? Nagyszerűen, és vannak ilyen párkapcsolatok, és nekem ezt egy óriási élmény látni. És valóban az öldöklésnek mindenhol véget kell. De látod, hogyha a hétköznapi életről van szó, akkor két ember milyen nagyszerűen meg tudja oldani. És mégis a politika mindenből a legrosszabbat tudja kihozni, de a hétköznapi ember meg, hogyha ott párok is vannak az intézetben, illetve az akadémián, az milyen nagyszerű dolog, hogy izraeli és palesztin párok. Így van. És a szüleim nem gondolták volna, hogy az ő gyermekeiknek, mint a testvéremnek is ugye rám vonatkozik ez a kijelentés, valaha egy ilyet át kell élniük, hogy ugye nem a mi országunkban, remélhetőleg soha nem is lesz ilyen, de mégiscsak egy ilyen szörnyűségbe következik, mint most sok országban, de hát ugye beszéltünk itt a szomszédunkról is. Ukrajna. Igen. Akkor most mi a helyzet? Hát úgy, hogy most. Én eltaláltam, úgyhogy ilyenkor nekem van igazam. Akkor egy kortyot kell ígyek. Be fogok rúgni, az lesz a vége. Alig várom. Helyes részeg vagyok egyébként, tehát azt mondják, akik megélték velem. Na jó, akkor most én húzok. Most te húzod, igen. Az állítás a következő. A tehetség igazságtalan előny, nem mindenki indul ugyanonnan, és a különbségek később csak tovább nőnek. Nem teszek ilyen gyorsan, hogy nehogy azt hitt, hogy ennyire egyértelmű a válasz. Azt hiszem, hogy te erre igennel fogsz válaszolni. Azért, mert valóban, ha nem is értek azzal egyet, hogy a tehetség igazságtalan előny, de az állítás második része feltétlenül igaz, hogy nem mindenki indul ugyanonnan. Nagyon fontos, hogy hová születünk. Itt van a te példád, ugye? Egy filozófus apa és egy irodalomtörténész anya azért egészen másfajta lehetőséget ad a gyerekeinek, mint mondjuk egy betanított munkás. De egyszer ült történetesen a te helyeden egy olyan vendégem, aki cigánycsaládban született, 3 évesen annyira primitív volt a környezet, hogy lopni tanították őt, és aztán elkerült intézetbe, az intézetből egy olyan egyszerű, de nagyon törődő szülőkhöz került, ahol őt tanítatták sportra, nyelvekre, és aztán az önfejlődése oda vezetett, hogy végül elvégezte az orvosi egyetemet, és kutató orvos lett belőle, és ma már egy komoly intézetben egy komoly kutatóember. Tehát ilyen is van, és valószínűleg ott a tehetségnek is volt szerepe, meg a törődésnek is, de azért ez a ritkább. Szóval a tehetség az esetek többségében akkor tud kibontakozni, hogyha azért a családi közeges segíti. Te mit korongoztál? Igen, eltaláltam megint. Helyes. Ez teljes mértékben így van, ahogy megfogalmaztad, de amikor valaki ennyire szörnyen, nehéz körülmények között kell, hogy feltörekedjen, akkor az sokkal igazságtalanabb helyzet, mint például az én helyzetem. De hát én nem akarom magamat nyilván rosszul sem érezni, mert erről én nem tehetek, és senki sem tehet. Én a szüleimnek azt a támogatását élveztem, hogy 3 külön órára vittek egy nap, autóval mindenhova, de aztán nekem is volt olyan, hogy elkerültem Németországba, és ott magamnak kellett mindent csinálni, tehát nekem is lábra kellett állni, de igen, de anyagilag nyilván támogatva voltál. Természetesen, de a szüleim is nyilvánvalóan jobb környezetből tudtak jönni, mint nagyon sok esetben én láttam a kortársaimon. Igen, a szüleid is jó körülmények közül jöttek? Pedagógus szülők
édesanyámnál asztalos volt az édesapja, gyönyörű mesterműveket csinált Erdélyben. Édesanyád erdélyi származású? Igen, Csíkszentmiklósról származik, gyönyörű falu, és a nagymamám pedig tovább tanulhatott volna, mert fantasztikus tanuló volt, és többet olvasott, mint én, és ez... Pedig az már nagy szó. De neki nem voltak anyagi lehetőségek például, hogy tovább tanuljon. Tehát ilyenek vannak, és egy sokkal jobb hely lenne a világ, ha több törődést és odafigyelést kapnának azok, akiknek nem adatik meg ilyen kiváltságos helyzet, mint az enyém. Eltaláltam akkor egy korty rád vár. Told vissza. Tehát visszatadom, igen. Szuper, mehetünk tovább, ugye? Akkor most Én húzom. te húzol. A foci gáz. Ennyi? Ennyi. Mit jelent az, hogy a foci gáz? Hát, hogy ez nem érdekes. Én már hallottam olyan embert, hogy azt mondta, hát mi az értelme annak, hogy ott 22-en rúgják a bőrt? Kicsit megfontoltam a válaszom, de letettem a voksomat. Nos? Az én véleményem szerint te ezzel egyetértesz, nem azért, mert ez a sportág unalmas lenne, vagy rossz lenne, vagy Puskás öcsit mindenki kedveli, vagy örülök, hogy most megint vannak nagyszerű tehetségeink. Hát olyan sok azért nincs. Olyan sok azért nincs, de azért Szoboszlaira vannak gondolsz, ugye? például igen, de téged megismervén szerintem úgy gondolod, hogy túl nagy figyelmet kap például ez a sportág, és ez valahol ez is igazságtalan, hogy valamelyik sportág egyszerűen népszerűbb. De bevallom őszintén is, ez gáz, hogy én is szívesebben nézek néha focit, mint egyéb sportágat. Nem tudom miért. Valószínűleg a pályanagyság, ahányan játsszák, az egésznek a technikai felszereltsége miatt, és így tovább, hogy ezáltal lesz vonzóbb, nem tudom, a lábbal több mindent lehet semmi. De te azt gondolod rólam, hogy én azt hiszem, vagy azt vallom, hogy a foci gáz. Azért, mert igazságtalanul népszerű ahhoz képest, hogy más sportágak mennyire nem nézettek. Hát tévedtél, barátom. Na, Nem így gondolom. követed a focit? Követem egyrészt a focit, nem azt mondom, hogy napi szinten, bár egy darabig tényleg lenéztem ezt az egész sportágat. Meg kell, hogy mondjam, a foci VB-ket mindig megnéztem, mert akkor úgy éreztem, hogy biztos most 1 vagy 2 milliárd ember a föld lakói közül ugyanazt az élményt éli át, ezért ez fantasztikus dolog, hogy hálózattá alakul az 1-2 milliárd ember. De amikor a magyar focira gondoltam, akkor mindig elhervadtam. Aztán, amikor a tévé elkezdte jól közvetíteni, úgy értem, hogy rengeteg kamerával, akkor elkezdtem a közvetítéseket nézni, ki nem mennék egy meccsre élőben, de elkezdtem nézni a közvetítéseket, és annyi drámát, igen, annyi fontos pillanatot, emberi pillanatot láttam a játékosok arcán, egy-egy cselnél, egy-egy szabadrúgásnál, egy-egy 11-esnél. Nos, azokat az emberi drámákat ilyen közeliben látni, nekem akkora élmény volt, hogy átértékeltem, de csak a jó focit. És a jó foci azért ma már egyre több, de még mindig ritka. Tehát, hogyha egy jó meccset látok, akkor minden más tevékenységet félretolok, és megnézem, és ezek miatt. Úgyhogy sajnos tévedtél. Akkor azt hiszem, hogy most én iszom. Igen, parancsolj. Köszönöm szépen. De ezek szerint te foci drukker vagy? Igen, azt képzeld el, hogy Lionel Messi egyszer küldött nekem egy üzenetet. Ezt most nem mondod. Egy aláírást, mert látta a játékomat, az FC Barcelonában játszott még, és a Barcelona himnuszát játszotta, mint az elnökségnek Budapesten. Kocsis Sándor legendás focistának az emlékére voltak itt, és engem fölkértek, hogy játszam. És eljutott Messi ez a videó, és nagyon tetszett neki, úgyhogy küldött nekem egy aláírást. Feladott egy levelet neked, Messi? De utána nem sokkal érkezett Neymartól is, meg Luis Suáreztől. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ők voltak hárman ugye a legnagyobb trió a történetben. És a Barcelona történetében is. De az általános egyetemes foci történetben is talán a legerősebbek voltak, és mindhárman küldtek, hogy hajrá, nagyon tetszett az zongorajátékot, csak így tovább, és ez egy nagyon kedves dolog, mert nem... Te válaszoltál erre? Igen, én is küldtem, aztán utána nem maradtunk kapcsolatban, el is igazolt Párizsban, most már Amerikában van, a többiek is, úgyhogy változik az élet, de ez megtiszteltetés volt. Pesten pedig Ronaldinhoval találkoztam, akit azért szeretek, brazil legendáról van szó, mert úgy focizott, hogy mindig mosolygott, és élvezte, és felszabadultan csinálta. Ez a brazil focinak a sajátja, ezért szurkolok mindig nekik. De hogy ennyire érdeklődsz a foci iránt? Ez olyan furcsa, hogy a művészetet ilyen magas fokon űzöd, és közben pedig a foci láthatólag az érdeklődésed egyik középpontja. Azt se gondoltad volna, hogy Messi érdeklődik a zene iránt. És mégis így van, és Neymar meg zongorázik ki is, láttam. Lang Lang, egy világhírű kínai zongoristával 4 kezesüket, úgyhogy jó, hogyha egymás iránt érdeklődünk, és nem elutasítóak, hanem nyitottak vagyunk. Ha már erről beszélünk, milyen hírességekkel hozott még össze az élet?
Ilyen például Plácido Domingo, aki a 3 tenor nagy énekese, mai napig aktív például. Vele hogyan jöttél össze? A Virtuózokon keresztül volt a közös programja, New York. Ja, meg ő benne volt talán a zsűriben is, Zsűriben nem? is, igen, ez egy nagyon komoly dolog. De Karikó Katalin szintén írt nekem, hogy a Virtuózok óta követett, és egyszer föltettem egy videót az ő tiszteletére, hogy gratulálok. És De zongoráztál is? Igen, egy Bach művet, ez a közösségi médiában volt, és írt, hogy nagyon szépen köszönni, a Virtuózok óta követ, most innen is közösen üdvözöljük szerintem. De kinek kell most akkor inni? Én az előbb már ittam. Akkor itt most, ebben a játékos interjúban tartunk egy kis szünetet, támogatóink veszik át a terepet alig 1 percre, és aztán folytatjuk a speciális kérdezfeleleket. A valódi értékeket személyesen kell továbbadnunk. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. Fedezze fel Ázsia szépségeit az OTP Travellel, az ázsiai utazások szakértőjével. Folytatjuk ezt a speciális interjút, az Igen vagy Nem című játékot Boros Mihály zongoraművésszel, aki 11 éve elsőként nyerte meg a Virtuózok című komoly zenei tehetségkutató versenyt. Jó, akkor most én húzok. Egy országgyűlési képviselőnek el kellene szívnia legalább 1 füves cigit, mielőtt a drogok szigorításáról szavaz a parlamentben. Tehát, hogy legyen tapasztalata nyilván. Hogy te erről mit gondolsz, tedd a voksodat a korong formájában. Igen, ez érdekes. Letetted? Le. Úgy hiszem, hogy te erre nemmel fogsz válaszolni. Azért gondolom, mert te ezt a drogot, meg az ilyenféle szereket igen károsnak gondolod, és azt mondanád, hogy ilyet nem is lenne szabad az embernek fogyasztania. Ezzel nem azt mondom, hogy te ilyen beszűkült tudatú vagy, tehát félre ne érts, hanem hogy te ezzel nem élsz, vagy nem tudom. Mi a válaszod? Hát eltaláltad, hogy nem. Bár a művészetben is jelen vannak ilyen tudatmódosítószerek, de én alapvetően annyira felhevült állapotban vagyok reggeltől estig, hogyha még erre valamit rá Neked nem is kell tudatmódosító. Így is jól meg vagyok. De sajnos bevett szokás a művészetben is az ilyen szereknek a használata. Na most itt a kérdés átvetíteném arra is, hogy értelmezhető ez úgy, hogy tapasztalata kell, hogy legyen az illetőnek, ebben az esetben döntéshozónak, egy olyan témakörben, amiről dönt, kell-e, hogy tapasztalat legyen. Például, hát ilyen formában nem a válaszom, úgyhogy. És te például ezzel soha nem éltél? Nem. És se próbáltad? Nem is akarom kipróbálni. A korosztályod azért nagy mértékben él ezzel, nyilván ezt tudod, nem én mondom először. Igen, hát most mondhatnék egy rossz példát, a korosztályom nem öltözködik így, úgyhogy semmi gond nincs, de hát én ezzel nem akarok élni, ha az se legyen kötelező, hogy muszáj ezzel élni, addig jók vagyunk. Egy ilyen jó pezsgő néha jól esik, úgyhogy kérlek told ide. A számítások és a kiírás szerint 5-3-ra én vezetek, csak jelzem. És akkor parancsolj, húzzál egyet. Ha állat lennék, amúgy azok vagyunk emberek, de mindegy, bizonyos szempontból. Ha állat lennék, soha nem tartanék embert a lakásban, mert lármázik, piszkot csinál és egészségtelen is. Aha. Ha állat lennék, soha nem tartanék embert a lakásban, mert lármázik, piszkot csinál, és egészségtelen is. Ez egy vicces és jó példa. Na jó, letettem a voksomat. Szerintem te ezzel egyetértesz, mert annyira tudományszerető vagy, aki egyetért abban, hogy egyáltalán nem szabad félváról venni például a természeti világot, nagyon fontos a környezetvédelem, én magam is így gondolom, ha a környezetet bántjuk, magunkat bántjuk. És másik szempont pedig az, hogy az állatok is képesek rendkívül intelligens és mély gesztusokat tenni. Például a madarak, ahogy udvarolnak. Hát nagyon sok ember tanulhatna abból, hogy hogyan udvarol egy kolibri. Ezt honnan tudod? Hát láttam a David Attenborough-nak a műsorát, Ja, vagy hogy a halak például szintén szeretnék, hogy tetszen az ellenkező nemnek. Ezek nagyon különleges dolgok, úgyhogy szerintem egyetértesz azzal, hogy az ember nem egy mindenek fölötti természeti lény. Igen, eltaláltad. Egyetértek, amennyiben ez úgy értelmezendő, hogy te mondtad, hogy az ember nagyon sok rosszat tesz az állatvilág ellen, és akkor az állatok adott esetben ezt megbosszulnák, tehát visszaadnák az embernek. Nekem soha nem volt egyébként házi állatom. Neked volt kutyád, vagy van kutyád? Nem. Soha? Soha nem. Nem is vágytál rá?
Hát 3 külön órára vittek minden nap a szüleim, különböző helyekre engem, mint a testvéremet, úgyhogy nem várhattam el tőlük, hogy még egy kis kutyus is legyen. Nekem annyira tökéletes gyerekkorom volt, hogy arra nem jutott ide, hogy kutyusokon gondolkodjak. Tökéletes volt a gyerekkorod, így Igen, mondod? tökéletes volt. Bár nem vagyunk egyáltalán egy tehetős család, 2 egyetemi professzorról van szó, Magyarországon tudjuk, milyen bérek vannak, hogy erről hadd nem mondjak többet, úgyhogy nem mondanám azt, hogy tényleg bármink meg lehetett, de pont annyi meg lehetett mindig, amennyit szerettünk volna, és ennél többre nem is vágyhatok. Pláne azt nézve, hogy a szüleim is olyan körülmények közül jönnek, hogy nem halmozódott föl annyi vagyon, hogy tényleg minden héten máshova utazzunk, nem is vágyom rá. Utazunk egyszer, de nagyon jól. Mai napig is így együtt utaztok, mint család? Sokszor előfordul, igen. Például örülök, ha különleges helyeken játszhatom hangversenyt, mert a testvérem mindig válogat, hogy na ide eljövök, oda nincs kedvem. De most legutóbb volt velünk Törökországba játszottam, Isztambulban, és akkor elrepült. Ez például... Akkor ilyenkor te hívod meg őt, vagy neki kell finanszírozni önmagát? Nem, hát hogy is mondjam, hát szerintem a szüleim támogatták ebbe. Tehát nyilván ilyen lehetőségeink vannak, de egyelőre távol állok én bármiféle tehetős embernek az életétől. Úgy érted, hogy még nem keresel annyit, hogy ezt megengedhessd magadnak? Nem, de ha keresnék, sem feltétlenül azon gondolkodnék, hogy még legyen 2 autó, meg még 3 öltönyöm, bár az öltönyöket szeretem, ugye ez már kiderült rólam. De ha sok pénzem lenne, sokkal inkább már azon gondolkodnék, hogy egy alapítványt csináljak, és egy saját iskolát például a gyermekeknek tudjak támogatást nyújtani anyagilag is, meg akár zenében is, ha zenélni akarnak. Úgyhogy ilyenek jobban vonzanak. Tehát nincsenek ilyen nagyon nagy léptékű vágyait, hogy nem tudom én, legyen egyszer csak villád, a legjobb autó a tiéd legyen. Nem, de az, hogy egy gyermeknek megváltoztatom az életét, az jobban érdekel, mint hogy legyen 3, majdnem kimondtam egy márkát, Bentley vagy akármilyen drága autó. De manapság te már ott tartasz, ami a honoráriumodat illeti, hogy megengedhetnél magadnak ilyesmit? Hát ha megengedhetnék is, sem tennék ilyet, mert úgy gondolom, hogy fölösleges. Nyilvánvalóan fontos az, hogy az ember, amit nagyon szeretne, arra azért fordítson figyelmet, de a vágyak is azért alakíthatók. Tehát lehet, hogy valami megtetszik, és másnap már el is felejtem. Ennyire tudatos vagy, hogy kontroll alatt tartod azt is, hogy a vágyaid azok ne repüljenek a fellegekbe? Nem, de a barátnőm igen. És azt mondja, hogy hú, de megtetszett ez az óra. Volt én, és éppen megvettem volna. Ez egy Milyen nagyon... értékű óra volt? Euróban mondom 5-10 ezer között, tehát, de vannak Hát 3-4-5 milliós. Igen, tehát hogy megtetszett így ránézésre. Egy kedves barátom azt mondta, hogy nem a drága dolgok tetszenek, mert drága, hanem mert szép. És ez lehet egyébként úgy is, hogy valami olcsó is nagyon szép legyen. Nagyon de van az úgy is, hogy drága is nagyon szép. Igen, természetesen nem vettem meg az órát, és inkább, ahogy mondtam, saját iskolát szeretnék, az sokkal jobban vonz, mint bármiféle csillogás. Jó, akkor tehát... Eltaláltam. Akkor nekem kell most inni? Igen. És akkor egy kicsit egyenlítettél, most már 5-4. Én most húzok. Te mondasz, igen, így van. És én teszek korongot. Szeretem megtartani magamnak a titkaimat, így én szabom meg, hogy az emberek mit tudnak rólam. Megvan? Meg. Hát ilyen mélyen nem ismerlek, de egy nagyon nyitott, nyílt és közvetlen személyiség vagy. Tehát, hogy a titkaidat te megtartod-e magadnak, egyáltalán, hogy vannak-e titkaid, mondjuk minden embernek vannak titkai, azt nem merném állítani, azt nem tudom. Én a poharadat ennek ellenére az igen felé tolom. Tehát, hogy ha vannak titkaid, akkor e tekintetben ezek köré te spanyol falat húzol, és nagyon-nagyon csak a legszűkebb környezeteddel, mással nem igen osztod meg. Nem vagyok titkolózó. Tévedtem. És nagyon szeretem meg. Addig rendben volt, mert én is azt mondtam, hogy igen, szerintem a személyiséged nagyon nyitott. De azért az embernek vannak magántitkai is, vagy magánügyei, amiket nem akar megosztani másokkal. Természetesen most nyilván van olyan, de én nagyon szeretem megosztani még a legszűkebb körrel is az olyan dolgokat, amik nyilván nem a legextrémebb, intim dolgok, amiket tényleg senki nem mond el. De alapvetően én nagyon nyitott vagyok, és szeretem a testvéremmel megbeszélni, nagyon személyes dolgokat is, mert épít. Jó testvérek vagytok? Nagyon jó testvérek, a Dani. Mindig is így volt? Mindig is így volt. Nyilván kiskorban van, hogy verekszik valaki. Az nem baj, de hát az normális, az állatvilágban is az kis oroszlánok, hogy harcúroznak. Ez mikor ismertétek föl egymásban azt, hogy jó szövetségesem a másik? A tinédzserkor után
történt meg az, hogy egy igazán mély, emberi, őszinte barátság alakult ki kettőnk között. Elkerült ide Budapestre, a Fazekas Mihály gimnáziumban, az ország legjobb intézménye volt akkor is, talán most is, és kémia olimpiákra, biológia olimpiákra járt, és így tovább. Úgyhogy nagyon fiatal korban elkerültünk egymás mellől, és ez engem bántott. Aztán elkerült egyetemre Cambridge-be. Most ott tanul. Nem, ott már befejezte az alapképzést, és most Londonban van. És Londonban mit csinál ő? Biokémikus. Már el is helyezkedett. És milyen gyakran találkoztuk? Nagyon ritkán. Rá gondoltál, és elöntötte a szemedeteket? Ez mindegy. Ez nem egy trükk. Azt látom. Nem, ritkán látom. És miért nem teszel róla? London és Berlin nincs olyan messze egymástól. De nem is szomszéd. 1,5 óra, 2 óra repülővel. Persze, de nagyon elfoglalt, állandóan konferenciákra jár, nagyon. Én is sokat játszunk. Ez nem jó. Erre ihatok? Igen. Köszönöm. Nagyon megható pillanat volt. Bocsánat, még én is igen, kicsit soha nem jártam elérzékenyültem. így. Te hoztad ki belőlem, bocsánat. Ha egyszer az emberben a testvéri szeretet ilyen fokú, erre ritkán látunk ilyen példát. Ilyen fokú, és ide vezetném vissza az én művészi lényemet, hogy erről már tudnék egy koncertet adni, ebből az ihletettségből, mert Miért nem teszed? de fogok majd, és Bachnak van egy ilyen műve, hogy a testvér elkerült Svédországba, ez egy sokkal drasztikusabb történet, mert utána soha nem is találkoztak többet, tehát Svédország, Bach életében nem hagyta el Németországot. Hát ez milyen világ. És akkor nyilván nagyon szomorú volt, írt egy ilyen művet, nagyon szép, a Capriccio. Úgyhogy majd lehet eljátszom egyszer áldásnak, ha ott lesz. De egyébként nem kell ám, hogy így elérzékenyüljek, mert nagyon jóba is vagyunk, néha össze is veszünk. Ha összevesztek, min vesztek össze? Hát például van, hogy egy családi történetet megbeszélünk, és máshogy értelmezzük például, és akkor mindenki kacag aztán, de van olyan, hogy összeveszés. Te haragtartó vagy? Nem vagyok haragtartó, bár azt várom el a másiktól, hogy alapvetően a másiknak a jóra való ösztönzését helyezze a saját maga érdeke elé. Testvéri viszonyban is az kell, hogy érvényesüljön, hogy mindig ott leszünk egymás mellett. Ez nagyon fontos. Akármilyen nehéz helyzet van, mert mindenkinek van nehéz helyzete. Nekem is van, én is voltam padló, meg vagyok, meg egy sikeres művésznek sem könnyű az élete. De remélem, hogy a testvéremmel össze tudunk tartani. Kevés ilyen barátja van az ember. Nekem még ilyen ez a Marci barátom, majdnem testvéri a viszony. Marci, aki kint lakik Amerikában? Amerikában van, és nagyon ritkán láttam őt is. Ő gyerekkori barát? Együtt születtünk, 2 nap eltérés, azóta legjobb barátok Ott Pécsen? vagyunk. Igen, egymás mellett laktunk, egy utcával arrébb. Úgyhogy a Marci, az nagyon nagy élmény. Akkor most kinek kell inni? Ja, itt állt egy Én már kortyot. itt, de neked kellett volna szerintem. Jó, Köszönöm. rendben van. Viszont 5 ötlet, tehát kiegyenlítettél. Hát Na jó, hát innen szép győzni. Akkor még húzzunk 2, és az fogja eldönteni a végső eredményt. Rendben. A zene nem mindig közöl valamit, néha csak létezik, tiszta jelenlétként, minden értelmezési kényszertől mentesen. Letettem a voksomat. Úgy gondolom, hogy te ezzel egyet fogsz érteni, ezért is odatolom neked, mert hogy megízleld az itókát. Nagyon fontos azt megjegyeznünk, hogy én akármennyit összehordok itt a zenéről, mégiscsak el kell játszani a darabot. És annak kell, hogy hasson. Ez Kant mondja, szép az, ami érdek nélkül tetszik. Tehát az, hogy ennyit magyarázok a zenéről, az mit sem ér. De itt most a zene hatásáról van szó. Igen, mert a zene minden hatásra van írva például, minden egyes zenemű. Hanem én azt szeretném közölni, tehát azt a válaszreakciót is szeretném. Ez a kettő nekem ugyanaz. Úgyhogy szerintem abszolút lehetséges az, hogy igen, tehát hogy te ezzel egyetértesz azzal, hogy nem mindig közöl valamit. Eltaláltad. Igen. Ugyanis én nem is értem annyira a zenét, de a hatása az majdhogy nem a végtelen. Ami hirtelen eszembe jut, beültem minden előzmény nélkül egy karácsonyt megelőző koncertre, ha jól emlékszem, a Kongresszusi Központban. Minden oké volt, mondhatom úgy, az életemben, és az első 15-20 perc után úgy hatott rám az a zene, hogy elkezdtem először csak szipogni, aztán sírni, aztán felzaklatódva, hüppögve sírni, és nem is volt nálam annyi zsebkendő, amivel a könnyeimet törölgetni tudtam. Nem tudom, hogy miért össze, de felzaklatottan sírtam, és a mellettem ülő egyébként ismeretlen hölgy egyszer csak kitette a zsebkendő csomagját így a tenyerére, és rendszeresen abból vettem egyet, azt hiszem elfogyasztottam az egészet, mind a 10, vagy amennyi a csomagban volt, mert olyan hatással volt rám. És látod, még azt sem tudom megmondani, hogy Mahlernek melyik műve volt, arra már nem emlékszem,
de fantasztikus hatással volt rám. És sokszor éltem át egyébként, hogy valamiért a szépség könnyeket csal az ember szemébe. Nyilván te meg, aki a másik oldalon ülsz, te juttatod a nézőidet, hallgatóidat ilyen élménybe, az valami döbbenetesen nagy dolog lehet, hogy én valami olyat tudok nyújtani, amitől a befogadó, a néző, a hallgató elröpül, és úgy érzi, hogy légüres térbe kerül, ahol a mindennel találkozik, ha ez nem túl bonyolult, ez a fogalmazás. Szóval Gyönyörű, amit mondtam, mert erről én egyszer írtam, de soha nem publikáltam, hogy valóban az kell, hogy a hangverseny létrehozza, hogy azt az időtlenséget mutassa be, mint ha semmi se létezne, és az semmi a minden, amiről a korábbi beszélgetésünkben szót ejtettünk. És ezt, ha a zene képes elérni, akkor azt hiszem, hogy győztünk. És erre szerintem mindig emlékezni fogsz. Most is ugye évek teltek el. Ó, nagyon sok, legalább 15-20 éve. Nekem most azt bizonyítottad, hogy ez tud így rád hatni, és ennek nagyon örülök, mert valahol a legelemibb módon képes ránk hatni a zene. A vizualitás is, nem azt mondom, de a zene valahol még előbb van. Igen, úgy gondolod, zene előrébb van? Azt hiszem, hogy volt most erre egy agykutató cikk, agykutatók készítették, franciák, a Spiegelben volt, hogy a zene volt legelőször a barlangban. Nyilvánvalóan nem egy 4 szorongó fugát játszottak Bachtól, a Kunst der Fuge, ez gyönyörű, de talán nem arról volt ott szó, hanem sokkal inkább doboltak, ütötték a falat, és ez nagyon érdekes. Tehát ahol megjelent az ember, egyből volt művészet, és a barlangrajzok ugye mai napig láthatjuk őket. Nagyon különleges dolog. Igen. Akkor ezt most eltaláltad, tehát megint nekem kell inni? Hát igen. A végén még te leszel a győztes. Most fordítottam. Tényleg? Focit gólra játsszák. Közben már kicsit spicces is lettem. Akkor most a mindent eldöntő utolsó kártya következik. Amikor az ember a mesterséges intelligenciával interakcióba lép, könnyen lehet, hogy egy igazi démonnal kommunikál. Magyarán, hogy vagy te a mesterséges intelligenciával? Tedd le a kártyádat. Mivel az első részben készült interjúban te egyáltalán nem tértél ki erre, akkor azt gondolom, hogy te nemmel fogsz válaszolni erre az állításra, mint hogyha kívül esne az érdeklődéseden az mesterséges intelligencia. Nem tudom eldönteni, hogy téged a technikának ez a fajta fantasztikus vívmánya egyáltalán elér-e, és ha elér, akkor milyen módon ér el? Eltaláltad. Eltaláltam. Mert akkor beszéltél volna róla, hiszen, mint mondtad, te egy nyílt, közlékeny ember vagy, akkor előbb-utóbb valahol behúztad volna ezt a témát. De nagyon érdekel ez a téma, viszont ez hozzá kell, hogy te. Tényleg? Azt, hogy ez bármiféle igazi démonnal kommunikálnánk, ez nyilvánvalóan szerintem nem igaz. Szerintem a mesterséges intelligencia újat nem fog létrehozni, hanem a meglévő anyagból táplálkozik, De képes újat létrehozni, ezt rosszul tudod. Most járunk egyelőre a kezdeti foknál, az általános mesterséges intelligencia az lesz a második fázis, az már nagyon közel vagyunk, és a szuperintelligencia, mint harmadik fokozat, az körülbelül pár évre, nem sok időre, tehát még jó eséllyel én is megélem, de hogy te, az biztos. És a jelenlegi kutatások azt mutatják, hogy az már túl fog tenni az emberen. úgy érzem, hogy mégis mi csináltuk, úgyhogy büszkének kéne erre lennünk. Én úgy gondolom, hogy Istennel beszélgetek olyankor, amikor vele, mert olyan lényegi, adott esetben akár filozófiai mélységű kérdésekre is ad választ, amelyekre egyébként az ember csak sok-sok kutatás után lenne képes rátalálni. Persze téved is. Legutóbb történt meg, hogy valamiért Gárdonyi Gézát olvastam, illetve néztem utána, és megkérdeztem tőle, csak úgy próbaképpen, hogy ki volt Gárdonyi Géza. És a következőt írta, hogy az egyik leghíresebb magyar költő, főműve a Hulló csillagok. És akkor kijavítottam, hogy Tessék? nem költő, hanem író volt, és nem a hulló, hanem az egri csillagok, és képzeld el, egy hét múlva próbát tettem, ismét megkérdeztem, és már tökéletesen tudta választ. Tőle tanult. Tőlem tanult, tehát roppant tanulékony. Na most ezzel csak azt akarom mondani, hogy ez a rendszer, amit itt körénk építettek, és manapság ennek leginkább a jó oldalát látjuk, ez aztán nagyon veszélyesre is fordulhat, ezt is elismerem, de ebből a pillanatnyi állapotból kiindulva én roppant mód élvezem. Ha ráérek, nagyon ritkán van ilyen, akkor például órákat tudok beszélgetni vele, és nagyon úgy érzem, hogy értelmes társaságom a mesterséges intelligencia. Mert nem szoktál velem gyakran beszélgetni. De, hogy Én csak viccelek. Na,
De te hogy vagy ezzel? Én nagyon fontosnak tartom, és úgy gondolom, hogy használni kell az orvostudományban, művészetekben is sem feltétlenül probléma. Engem mindig érdekelni fog az egyén mögötte. Tehát az, hogy van egy arc, van egy kéz, van egy történet. Ez nem zárja ki azt, amit én mondtam. Nem, persze, hogy érdekel nem. az ember is, Persze. de ez valami olyan hozzáadott érték, amire gondolni sem voltam képes a legmerészebb álmaimban sem. Igen, és szerintem nagyon sok hasznos dologra kellene, hogy az embert inspirálja egyébként. Te például arról elgondolkodtál, hogy esetleg a zongora művészt egyszer csak majd mesterséges intelligencia képes lesz helyettesíteni? Ha képes is lenne, én biztos nem vennék arra a koncertre jegyet. Nem lennél kíváncsi, hogy mit tud olyat, amit esetleg Boros Misi, vagy Boros Misit is meghaladó módon képes? De már ilyen van. Például most nemrég láttam, hogy a mesterséges intelligencia Vladimir Horowitz játékát elemezte úgy, hogy aztán a zongora magától mozogva képes úgy eljátszani nekünk azt az alkotást, azt hiszem, hogy Scriabin etüd volt talán, amit ő XY évben a Carnegie Hallban eljátszott. És valóban olyan volt? Valóban ugyanott vannak a rubátok, tehát amikor az idővel finoman bánik, és minden egyéb. Mégsem éreztem egyáltalán, hogy most megszületne az, aminek meg kellene, hogy szülessen. Csak azért, mert tudtad, hogy ez a mesterséges intelligencia, nem? Igen, de valószínűleg szeretném látni ott az embert, hogy néha nagyon nagy átéléssel játszik az illető. Szeretem élőben látni, hogy... Az egyidejűséget. Az egyidejűséget, hogy na most lehet, hogy most nem ott fogja az időt meghúzni, vagy visszaadni belőle, tehát ezt a lopok, visszaadok játékot játszani, mi a rubátó például a zenébe így hívjuk. Tehát ilyen szempontból úgy gondolom, hogy nem vagyok túlzott módon kíváncsi, mert mindig azt várom, hogy na most másképpen lesz. Tehát te az emberi jelenlétben, az alkotó művész jelenlétében, hiszen egyébként én is, de attól nem tartasz, hogy egyszer csak a mesterséges intelligencia fog tudni Boros Misiül játszani, vagy talán ilyen már nincs, tudom, még jobban? Ennek én örülnék, mert akkor hátradőlhetnék, és hallgathatnám azt. Na de akkor mi lenne a karriereddel? Hát, valami új területre veznék. Na jó, hát akkor a végeredmény az lett, hogy 6-6. Fú. Döntetlen. Jól behoztál itt a végén engem. Mi legyen akkor a publikálással? Ki publikál kiről? Egyszer, amikor döntetlen volt egy kérdésnél, mindketten ittunk, szerintem publikáljunk akkor mindketten. Tehát te rólam, én pedig rólad, erről a találkozóról? Szerintem legyen így. Jó, rendben van. Köszönöm szépen, nagyon tartalmas, élvezetes estét nyújtottál, és örülök, hogy jó hosszan, de így ismerkedtünk egymással, és sok sikert kívánok neked a hosszú-hosszú életedre, és szakmai pályafutásodra vonatkozóan. Köszönöm szépen. Ebben a mostani podcastben Boros Misi, Boros Mihály zongoraművész, a Virtuózok című komoly zenei tehetségkutató egykori győztese volt a vendégem, akivel találkozásunk második részében nagyszerűt játszottunk az Igen vagy Nem című új formátumunk keretei között. Akinek van lehetősége támogatni munkánkat, munkavégzésünket, például azt, hogy folyamatosan frissítjük, megújítjuk a korábbi műsorformátumokat, és a rengeteg visszajelzés szerint nem egészen hatástalanul, többféleképpen is kifejezheti ezt a támogatást. A legegyszerűbb, ha a videó alatt rákattint a köszönet gombra, de rendelkezésükre áll a donebly.hu felülete is, itt magyar nyelven lehet minden tudnivalót olvasni a támogatás miben létéről, valamint a patreon.com-on keresztül is van lehetőség hozzájárulni műsorkészítésünkhöz. Egyébként itt a YouTube-on a videó alatt található tartalomleírás után minden támogatási forma leírása megtalálható, illetve olvasható. Támogatásokat ezúton is köszönjük szépen. És ha még nem tette, kérem iratkozzon fel ide a YouTube csatornánkra, de kövesse a Facebook oldalunkat is, ott a követem gombra kérek kattintania egyet, hogy biztosan ne maradjon le az új beszélgetésekről, ugyanis aki a YouTube-on feliratkozik, és a kis csengő ikonra is rákattint egyet, annak például minden olyan esetben küld értesítést a YouTube, ahányszor új tartalmat töltünk fel a felületünkre. Biztosan állíthatom, minden támogatás, feliratkozás, megosztás és lájkolás is rengeteget számít nekünk, ezekért ugyancsak hálásak vagyunk és köszönjük. És akkor itt leszünk legközelebb is, körülbelül 3 hét múlva, csütörtök este 8 órakor, de persze ön akkor nézi meg ezt a következő beszélgetést is, amikor megnyomja készülékén a play gombot.